Még a rossz idő beköszönte előtt Biatorbágyon jártam a Lindenhani Kennelben, ahol a Kennel fiatal alapítójával, Szabó Bernadettel beszélgettem. Azon kívül, hogy Betty gyönyörű golden retrieverek tenyésztésével foglalkozik, diplomás kertészmérnök és jelenleg növényorvos hallgató. Sokáig lovagolt és lovasoktatóként is dolgozott. Először arról kérdeztem, hogy a lovazástól hogyan is jutott a kutyázásig. Igazából nálam ez nem volt soha kérdés, mert hát mindig is voltak a környezetemben kutyák, nem csak golden retrieverek, például az első kutyám egy spániel volt, mondjuk akkor még nagyon kicsi voltam, őt 3 évesen kaptam, aztán 12 évesen került hozzánk a Liza. Ő volt az első golden retriever, akit megismertem, és egyszerűen nem tudtam utána elképzelni már másfajta kutyát, tehát hogy nekem annyira elképesztő volt az, hogy milyen ember szeretete van, milyen nyugodt, milyen kiegyensúlyozott, hogy én egyszerűen nem tudtam magamnak mást elképzelni, és úgy voltam vele, hogyha egyszer még lesz valaha kutyám, az csak és kizárólag ez a fajta lehet. Más nem is jöhetett szóba, és igazából ő volt az oka annak, hogy ennyire beleszerettem a fajtába, és úgy gondoltam, hogy hát ezt akkor tovább is kellene vinni, és érdemes ezzel jobban foglalkozni, és mélyebben belemenni. Én úgy gondolom, hogy alapvetően az emberek azért tisztában vannak a Golden Retrievernek az alaptulajdonságaival, tehát hogy nyugodt, kiegyensúlyozott, végtelen türelmű, de az a baj, hogy szerintem ebből kifolyólag néha nem tartják be azokat az alapvető szabályokat, amelyeket mondjuk egy kutyánál be kell tartani, tehát hogy ugye legtöbbször kisgyerekek mellé viszik, illetve szeretnék ezt a fajtát, és sokszor hallani olyat, hogy a gyerek húzza a fülét, húzza a farkát, sikít mellette, és ilyenkor meg vannak lepődve, hogyha esetleg a kutya ezt nem úgy reagálja le, ahogy azt elvárták tőle. Alapvetően azt kellene megjegyezni, hogy vadászkutyáról beszélünk. Tehát azért ezek valahol mélyen az ösztönökben benne vannak. Tehát ott rontják el az emberek, illetve nagyon sok olyat hallok, hogy egyszerűen elfelejtik azt, hogy kutyáról beszélünk. Tehát, hogy emberi tulajdonságokkal ruházzák fel, nem tisztelik azt, nem tartják be azokat az alapvető dolgokat, amiket mondjuk egy kutyával be kell tartani. Az, hogy olyan jeleket kommunikálunk a kutya felé, amit mondjuk mi használunk, azt ott alapjaiban elrontjuk, mert azt a kutya nem fogja érteni. Tehát, hogy a kutyaként kell egy picit gondolkodni, és a gyerekre is igenis rá kell szólni, hogy vigyázz a kutyára, tartsd be a minimális távolságot, tehát hogy nem mászunk rá a kutyára egyből, nem lovagolunk a hátán, tehát hogy azért én ezt mindig el szoktam mondani a gazdiknak, akikkel beszélek, nem elrettentésképpen, csak azért, mert igenis benne van a pakliban, hogy a kutyánál elszakad a cérna. Egy golden nyilván tovább fogja bírni idegileg, mint mondjuk egy német juhász, vagy bármilyen más fajta, de azért szerintem nála is ott van az, hogy van egy határ. Hát alapvetően mindenki vagy telefonon, vagy e-mailben keres meg, és hogyha telefonon is, ha e-mailben, én mindenképpen szoktam kérni egy bemutatkozó levelet, ami hát annyiból áll igazából, hogy milyen célból szeretnék a kiskutyát, hova, milyen környezetbe, róluk mit lehet tudni, mint család, esetleg néha pár képet is róluk nagyon szívesen fogadok, mégiscsak személyesebb, és ezután pedig mindenképpen szoktam egy személyes találkozót szervezni külön-külön minden gazdival, akkor eljönnek, megnézik a kutyák helyét, megnézik a kölyköket, esetleg már, hogyha beleszeretnek az egyikbe, akkor már talán akkor a választás is megtörténhet, de igazából ez az egész arról szól, hogy megismerjük egymást,
kialakul a kölcsönös szimpátia, ami nagyon fontos, nem csak nekem, hanem nekik is. Akik csak ilyen hirtelen felindulásból szeretnének kölyköt, hogy karácsonyra a fa alá, meg hasonlók. Ezeket mi annyira nem szeretjük, mert azért mi is mindenféleképpen felelősségteljes gazdikat szeretnénk, mert nekünk olyanok ezek a kölykök, mint hogyha saját gyerekeink lennének, úgyhogy a legjobbat szeretnénk nekik. Hát alapvetően ez úgy történik, hogy mindig közös megegyezés alapján, tehát tenyésztők mindig preferálják azt, hogy közös megegyezés alapján történjen a választás, mert ez nem csak nekik jó, nekünk is jó, hogy későbbiek folyamán nem lesz ellentét a kölyök és a gazdi között. De egyébként erre nagyon sok kölyökteszt is létezik, hogy kiderítsük, hogy a kölyök milyen alaptulajdonságokkal rendelkezik, és milyen típusú gazdi lenne neki a megfelelő, hogy ugye harmonikusan együtt tudjanak élni az elkövetkezőkben, képzésben, illetve hogy a kölyöknek a képzését is célzottan lehessen ehhez igazítani, hogy neki személy szerint milyen képzésre, mennyi türelemre, milyen hozzáértő kézre van szüksége. Ilyen volt például a Folhard teszt, amit az első almomnál Panyi Zita végzett el a kölykökön, és ezt 7 hetes korban végeztük el. Több lépcsőből állt, de a végén a kiértékelést kaptam minden egyes kölyökről, és az utólagos visszajelzések alapján abszolút bejött, tehát az összes kölyök olyan volt, amilyennek Zita leírta, és ez elképesztő volt, mert én az elején teljesen szkeptikusan álltam hozzá, mert körbe kérdeztem előtte tenyésztő ismerősöknél, hogy ők hogyan állnának ehhez hozzá a helyemben, és mondták, hogy fú, hát azt nem, meg hogy ilyen negatív tapasztalatok, olyan negatív tapasztalatok, hogy semmiképpen nem menjek bele. De én úgy voltam vele, hogy végül is ez egy tök jó dolognak tűnik. Egy olyan környezetben kell, hogy végezzék ezt a tesztet, ami a kölykök számára teljesen idegen. Tehát, hogy se a szagokat, se a tárgyakat, se magát az egész helyszínt ne ismerjék, tehát, hogy életükben akkor legyenek ott először. És én sem lehetek ott, illetve olyan személy sem, akivel már ők találkoztak, illetve valamilyen pozitív, megnyugtató élmény fűzi hozzá őket. Én az egészet tudtam figyelni egy ablak mögül, úgyhogy én végig tudtam követni az egész folyamatot. Ezért utólag is hálás vagyok, mert egyébként ezt sem nagyon szokták engedni, de abszolút nem tudtuk vele befolyásolni a végeredményt. Megkaptam az értékelést, és az alapján tudtunk választani a gazdiknak kölyköt, és abszolút bejött. Például volt, aki kifejezetten munka vonalra, illetve hát a retriever munka céljából szerette volna a kölyköt kiválasztani, aki miatt egyébként ez az egész teszt megvalósulhatott. Neki az volt a visszajelzése, hogy minden, amit leírt az Zita, tehát hogy intelligens a kutya, aport munkában tehetséges lesz, ezek mind beigazolódtak. Illetve akik egy 6 éves fejlődésben picit visszamaradott kislány mellé szerették volna a legnyugodtabb kutyát vinni, ők is azt mondták, hogy abszolút ennél jobbat nem is tudtak volna választani. Tehát, hogy teljesen elégedettek voltak azzal, ahogyan kiválasztottuk őket. Hát alapvetően a retriever munka visszahozásokból, aport munkából áll. Ezt az úgynevezett dummy-t kell visszahozni, különböző helyzetekből, vízből, illetve hát a végső soron igen vadászvizsgát is lehet tenni a kutyákkal, és aktívan lehet velük vadászni. A kutyákba ez ugye alapvetően benne kell, hogy legyen, tehát ez ösztönösen kellene, hogy jöjjön, hogy ezeket az alapvető visszahozási feladatokat, illetve alapvaddal történő feladatokat, ezt zsigerből csinálják a kutyák, de azt vettük észre, illetve olyan trénerek, akik ezzel foglalkoznak már évek óta mondják, hogy egyszerűen
annyira kiölték már úgymond a kutyákból ezeket az alapvető ösztönöket, hogy egyszerűen nincsen meg benne az, hogy eldobok valamit, és akkor egyből utána menni. Ez a rossz tenyésztési munkának az eredménye, hogy gyakorlatilag ezeknél a vizsgáknál bele kell tenni a képességet a kutyába, hogy ezt egyáltalán el tudják végezni. Szerintem az is mindenféleképpen egy szempont kellene, hogy legyen, hogy olyan kutyákat vonni tenyésztésbe, nem csak a küllemre menni, tehát hogy nem csak azt venni alapul, hogy a kutya hogy néz ki, milyen a felépítése, mennyire alkalmas esetleg kiállításra, vagy bármi, hanem hogy hogyan dolgozik, milyen tehetsége van ehhez, mert azért ugye hát, hogyha az ember meg szeretne csinálni egy vadászvizsgát, vagy komolyabban szeretne mondjuk munkavonallal foglalkozni, egy sóvonalú kutyával van egy bizonyos szint, ameddig el tud menni, és onnantól kezdve egyszerűen a kutyából nem lehet többet kihozni. Mert annyira elment már ebbe az irányba, hogy csak a küllem, csak a kiállítás. Úgyhogy sajnos ez egy ilyen dolog, ezen kell változtatni. Hát igen, ez egy érdekes kérdés, és egy mindig vitatott kérdés, hogy a Golden Retriever való-e lakásba, vagy nem. Csak lakásba én úgy gondolom, hogy nem. Tehát azért mégis egy nagy mozgásigényű vadászkutyáról beszélünk, tehát én úgy gondolom, hogy a legoptimálisabb az a kinti-benti tartás. Tehát, hogyha van egy valamekkora kert, tehát az se kell, hogy olyan nagyon nagy legyen, és utána pedig bejöhet a kutya hozzánk, ott van velünk, mert azért kell, tehát ennek a fajtának mindenféleképpen kell a kontakt a gazdival, tehát hogy ne az legyen, hogy egész nap kint van a kertben, vagy ne az legyen, hogy egész nap a lakásban egyedül, tehát neki ott kell lennie, ahol a gazdája van, akkor érzi magát a legjobban. Igen, tehát nagyon sokszor mondják nekem, hogy milyen jó neked, hogy ekkora kerted van, biztos nem kell kutyát sétáltatni. Hát ugyanúgy kell kutyát sétáltatni, mert azt csinálják, hogy egyszer körbejárják az egész telket, lefekszenek, és alszanak egész nap, tehát nulla mozgás ugyanúgy, úgyhogy hiába van az embernek akár mekkora kertje, a sétáltatás az mindenféleképpen kell, mert különben nem maguktól nem mozognak. Én úgy gondolom, hogy alapvetően a fajta megőrzésnek a célja az lenne, hogy az évszázadok alatt kialakult fajtát abban a minőségében és úgy, ahogy az ki lett alakítva, megőrizni. Gondolom, hogy az egésznek a kulcsa, hogy nem szabad ezt megélhetésből csinálni. Tehát minőségi és nem mennyiségi tenyésztést kell folytatni. Tehát én úgy látom, hogy aki már ebből szeretne megélni, ott már valami egy kicsit mindig elcsúszik negatív irányba, tehát ott már inkább a mennyiségre mennek rá az emberek, és én soha nem fogom ezt úgy csinálni, hogy akkor csak ebből megélni. Ez inkább egy drága hobbi, meg egy életcél, inkább, mint sem, hogy az ember ebből keresse a kenyerét, én úgy gondolom. Akkor egy kicsit olyan, mint a művészet, nem? Igen. Ez igen, a teremtés igen, művészete. Igen.